Üdvözlöm Efkovács Sándort, a térség országgyűlési képviselőjét. A mai délután folyamán bejárták, megnézték Karcagon a meglévő beruházásokat, fejlesztéseket. Hogyan értékeli ezeket? A karcagi beruházásoknak csak az egy részét tudtuk megnézni, hiszen sokkal több fejlesztés és beruházás van itt a városban. Az az érdekes ezeknek a beruházásoknak, hogy külön-külön nagyon szépek, nagyon komoly beruházások, de amikor azt látjuk, hogy egységben nézzük a városnak ezt a részét, vagy a város fejlődését, akkor azt látszik, hogy egy hatalmas, akár több évtizedre meghatározó fejlesztések lesznek itt Karcagon. Olyan fejlesztések, amire talán lehet, hogy 100 éve várt ez a város. Amikor látjuk azt, hogy a sportpályánál milyen fejlesztések vannak, itt az Erzsébet-ligetben, a pumpapályától kezdve a játszótérig, a Milánói Pavilonnak az épülete, olyan kulturális szabadidő és sport komplexumok, olyan egysége, amely azt gondolom, hogy párját ritkítja, és ez nem csak a karcagiakat fogja szolgálni, hanem az ideiglenesen látogató vidékieket is. Tehát meg fogja határozni hosszú évtizedekre Karcagváros arculatát, a pihenni vágyókat, a fiatalok életét, és én azt gondolom, hogy 10, 20, 30, 40 év múlva pedig nosztalgiával fognak azok a gyerekek, akik itt játszanak, idejönnek ki szüleikkel, visszagondolni erre a területre. Üdvözlöm dr. Fazekas Sándor országgyűlési képviselőt, korábbi földművelésügyi minisztert. A mai délután folyamán Karcagon bejártuk a folyamatban levő beruházásokat, fejlesztéseket. Hogyan értékeli miniszter úr ezeket? Karcag egyik legfontosabb beruházása az, ami itt a Liget utca, a strandfürdő, sportpálya területén zajlik. El lehet mondani azt, hogy országosan is kiemelkedő művészeti, kulturális, sport és szabadidő központ alakul ki több részből, hiszen itt a Milánói Pavilonnak az építkezése zajlik, ami rendezvénytérként is egy kiemelkedő, de mint látnivaló is remélhetőleg mind a helybeli lakosokat, mind a nagykunság, illetve a környező települések lakóit fogja majd vonzani, sőt turisztikailag is országosan egyik kiemelkedő modern művészeti építőművészeti alkotásnak tekintető. Emellett zajlik egy olyan szabadidőparknak a kialakítása, amely sok meglepetés fog hordozni. A sportpályánál pedig egy olyan komplexum épül, amiben a hagyományos füves sportpálya mellett műfüves fedett pálya és különböző sportág részére is megfelelő termek állnak majd rendelkezésre. Tehát itt a városi lakosság, a karcagi embereknek a szabadidő eltöltés, a sportolási lehetősége is gyarapodnak, de mint térségközpont, akár a megye határon túlnyúló lehetősége is tud majd nyújtani Karcag városa. Én bízom benne, hogy itt a termálfürdővel is kiegészülve, a lovaspályával, a erdei futópályával, lomkoron a tanösvénnyel együtt egy olyan vonzerőt jelent, amely a város fejlődésében, a hírnevének az öregbítésében, és ami nagyon fontos, sok-sok munkahelyben és bevételben is meg fog majd jelenni. Üdvözlöm Szepesi Tibor polgármestert, a mai délután folyamán Karcagon bejártuk a folyamatban lévő beruházásokat, fejlesztéseket. Hogyan értékeli polgármester úr a látottakat? Üdvözlöm a televízió nézőket, egy picit javítanék rajta, hiszen a Karcagon jelenleg zajló beruházásoknak egy minimális részét néztük meg. Elsősorban azokat a részeket, amelyek itt a sportpálya és a fürdővel szembeni liget, és azért fogalmazok így, hogy fürdővel szembeni liget, hiszen nagyon sok néven került már eddig is forgalomban, nagyon sok nevét használtuk és tudjuk. A végleges nevét még keressük, tehát hogy mi lesz a pontos elnevezése annak a területnek, amely igazából nagyon sok pályázatból kerül megvalósításra. Ugye ennek egyik része a milánói kiállítási pavilonnak a felépítése és az ahhoz kapcsolódó területrendezés, de ahogy itt mögöttem is látszik, nagyon sok pályázat ért össze, hiszen külön pályázatban van a Rónai Malomnak a felújítása, a hozzá kapcsolódó parkoló, kiszolgálóhelyek és utak. Külön pályázatból van az a barna mezős beruházás, amely a sétányokat, a hozzá kapcsolódó területrendezés, zöldítéseket, növénytelepítéseket tartalmazza. Külön pályázatból valósul meg a játszótér, külön pályázatból valósult meg a kerékpáros pumpapálya, és vannak olyan részei is, amely egy picit önerőből kerül majd hozzá, hiszen menet közben láttuk azt, hogy a terület hogyan került kialakításra és hogyan formálódik. És van még egy része, ugye, amelyet mi úgy hívunk, hogy gyümölcsös kert, epreskert, ugye nyilván ennek is lesz majd egy végleges neve.
amely úgy került kialakításra, és köszönjük szépen a génmegőrző programnak azt a felajánlását, amelyben olyan őshonos magyar gyümölcsfákat fogunk kapni és telepíteni, amely én azt gondolom, hogy egy gyönyörű, szép parkot fog eredményezni, hiszen külön csoportokban lesznek ezek a gyümölcsfák a körtétől egészen az őszi barackig, tehát egy olyan kuriózuma lesz majd ennek a területnek, amely mindenképpen szerintem egyedülálló lesz a környéken. Tehát itt tartunk jelenleg ezzel a beruházással. A másik, amelyet megnéztünk, az pedig ugye a Liget úti sportkomplexum, amely szintén egy összetett pályázat, bár egy forrásból kerül megépítésre és kialakításra, de nagyon sok olyan része van, amely nem csak egy sportágat, nem csak a labdarúgást fogja kiszolgálni, hanem minden más sportágnak is otthont fog tudni adni.